Üdvillő módon mindenkinek! Elérkeztünk ezen pici kis akupakkunk második részéhez, amikor is egy kicsit jobban belemegyünk a tényekbe. Elég sok hozzászólás érkezett előző videó alatt, ezekre is megpróbálok reagálni, legalábbis amikre úgy érzem, hogy szükséges. Megpróbáltam egyébként ugye írásban is reagálni mindenkinek. Nagyon-nagyon fontos, hogy a szabad véleménynyilvánítás az továbbra is van. Nem szoktam hozzászólásokat törölgetni, mindaddig, ameddig ezt kultúrált formában tesszük. És nem muszáj velem egyetérteni. Nagyon-nagyon fontos. Tehát én mindig úgy próbálom megközelíteni az adott témát, hogy az eszközt nézzem. Legyen az akár egy akku, legyen az akár egy inverter, legyen az akár egy bármi, természetesen. Úgyhogy ez a rész ezért nagyon-nagyon fontos és megjegyezendő. Konkrétan az akuból semmit nem láttunk, csak a formáját és az adattábláját. Volt, aki már le is tudta vonni a következtetést, hogy mi van. Ezzel semmi baj nincsen. Én azért folytatom, tehát azért mondom, menjünk egy kicsit jobban bele ebbe a dologba. Tehát, ugyebár mondtam, hogy az EVE prizmatikus celláiból épül, nem is mondtam, hogy prizmatikus, csak azt mondtam, hogy az EVE autóipari celláiból épül fel az akupakkunk, de az EVE prizmatikus akucelláiból épül fel az akupakkunk. Na most akkor nézzünk itt egy pár dolgot, mert én úgy látom, hogy kell erről beszélgetni mindenféleképpen. Amúgy is akartam, de muszáj. Konkrétan névleges kapacitásunk 280 Ah fél C-s terhelés mellett 25 fokon 2,5 volt és 3,65 volt között. Névleges energiatárolás 896 Wh. Itt van. Névleges feszültségünk 3,2 volt. Charging cutoff voltage 3,65 volt, tehát eddig szabad maximum feltölteni az akut. Discharging cutoff voltage 2,5 volt. 0 fok felett. 0 fok alatt 2 volt. De 0 fok alatt nem fogjuk használni az akut egyáltalán. Nem tudjuk használni, ugyanis letilt a BMS. Standard charging power 448 watt. 25 fokon fél P, ő azt akarja mondani, hogy fél C-vel kellene ezt tölteni. Tehát ez a standard. Maximum charging power 896 watt. 1 P, azaz 1 C-vel. Standard discharging power 448 watt. Tehát ezt így kellene meríteni. Fél C. És maximum continuous discharge power 896 watt. Tehát folyamatos merítőáram 896 watt. 25 fokon ugye 1 P, azaz 1 C-re akar utalni. Plusz-minusz 2 fok. Ezt ugye azért mondom el, mert itt többen is reagáltak erre a dologra, hogy csak 100 amperrel lehet meríteni. Hát akkor ez biztos gagyicella, meg stb. Lehet többel is. Természetesen. Miért ne lehetne többel? De senki nem mondta, hogy nem lehet többel. A BMS az, ami 140 amper felett fog szólni, hogy neki ez már sok. Alapvetően. De az pont a fél C még mindig. Ugyanakkor menjünk csak egy kicsit tovább. Ami még fontos számunkra, az a belső ellenállás. Tehát 0,25 milliohm. Tehát vele megegyezik, vagy alacsonyabb. Ami még érdekes számunkra, hogy itt olvashatjuk azt is, hogy 25 fokon 8000 ciklus vehető ki a cellából, és ott írja mellette azt is még, természetesen, hogy 70%-os SOH. Ez azt jelenti a gyakorlatban, hogy ha 8000-szer merítjük le az akut, és töltjük vissza fel, akkor még mindig 70%-os lesz az akunak az egészségügyi állapota. Tehát még mindig használható marad. Ha ez egy autó lenne, vagy egy kis busz, ami menetrend szerint közlekedne minden nap, és minden egyes nap ugyanazt a távot teszi meg, akkor, és ő minden nap lemeríti az akuját, akkor neki úgy kijönne ez a 8000 ciklus.
De egy szigetüzemben ez nem így működik. Van, mikor elhasználod a teljes kapacitást, van, mikor nem használod el. És azért az esetek többségében nem szokott elfogyni az egész kapacitás. Tehát teljes merülés ritkán szokott megtörténni. Tehát ez a 8000 akár még több is lehet technikailag, abban az értelemben, hogy nem mindig azt csináljuk menetrendszerűen, hogy fogjuk magunkat, feltöltjük maximumra, és azonnal lemerítjük teljesen. Feltöltjük maximumra, lemerítjük teljesen. Feltöltjük maximumra, lemerítjük teljesen. És ezt így addig vissza, oda-vissza, így meg nem lesz a 8000. Nem így szokott működni egy szigetüzem. A valós élet nem így működik. Egy szimuláció így működne, vagy mondom, ha egy járműbe be lenne ez építve. De egy szigetüzemben nem így működnek a dolgok. A másik dolog, amit még ugye többen mondtak. Hát de ha csak 100 amperrel lehet meríteni, hát akkor az kevés, hát így, hát úgy, hát amúgy, hogy a cella sokkal többet bír, stb. Igen, a cella bír többet alapvetően. Tehát papírforma szerint hozzá 140 ampert is. Az rendben van. De ha te ezt 140 amperrel akarod meríteni, mondjuk tételezzük fel, hogy nagyobb BMS-t építünk be, hogy nagyon kényelmesen kiszolgálja ezt a 140 ampert, vagy akár az 1C-t is, a 280 ampert. Mekkora invertert akarsz te telepíteni egy szemakupakhoz, hogy te kiterheld ennyire? Tehát egy szigetüzemben nem terheljük ennyire az akut, soha semmilyen körülmények között. Ugyanis, hogyha ezt a dolgot megcsinálnánk, akkor ugye az lenne, hogy oké, hogy terheljük mondjuk 280 amperrel, és ki is bírja, mert mondjuk olyan BMS is van benne, de akkor naplemente után 1 óra alatt lemerítjük az akupakkot. Akkor hol van a méretezés? Az a rendszer nemhogy nincs jól méretezve, egyáltalán nincs méretezve, hanem csak alá van hányva valami, és kit érdekel. De 1 órás szigetüzem? Tehát egy szigetüzem esetében áthidalási időről beszélünk, és hogy láss el energiával a háztartásunkat. Amikor pedig egy járműbe építjük be ezeket a cellákat, ott nem áthidalási időről beszélünk, hanem egy adott teljesítményt kell neki leadni, és természetesen, vagy egy adott kilométer távot kell neki teljesíteni. Valamire méreteznek ott is nyilvánvalóan, nem csak úgy hasraütésszerűen raknak be valamit akár egy autóba, akár egy kamionba, akár egy buszba, akár egy bármibe, valamilyen járműbe. De lehetne akár egy elektromos targonca is, vagy mit tudom én. Csak mondtam egy példát, valamilyen teljesítményt kell neki leadni. Egy szigetüzemben nem csak a teljesítmény a lényeg, hanem az áthidalási idő is. És mivel ez egy 14,3 kWh-s kapacitású akku, ehhez egy 5 kW-os inverter passzol. És kényelmesen ki fogja szolgálni az invertert, és kényelmesen ki tudja szolgálni az inverter is az akupakkot töltés irányban. Mert általában ezek úgy szoktak azért passzolni, hogy beépít egy 5 kW-os MPPT-t, és ugyanúgy 5 kW körül fogod maximum meríteni is az akut. Tehát ezek párban járnak. Ha vesszük a következő inverterünket, amiről lesz teszt, természetesen úgy látom, hogy még érdekli az embereket a dolog, ez már egy 8 kW-os változat, ehhez már nem passzol hozzá ez az akku, ehhez már kevés. Ehhez már 2 darab ilyen akku passzolna technikailag, ugyanis ott is a 3-as szorzót legalább tartani kéne. Na de ez sokkal több napelemet tud fogadni, sokkal nagyobb töltőáram van, és sokkal jobban tudja meríteni az akut is. Tehát ugye ezen szempontok alapján lett ez összeépítve, és megcsinálva. Na most volt egy másik kérdéskör, hogy szétszedem-e az akut, vagy sem. Hát, őszinte leszek, én nem terveztem szétszedni. Valaki még meg is fenyegetett, hogy leiratkozik, ha nem szedem szét. Pedig én nem akarom szétszedni. De belenézni azért belenézhetünk attól függetlenül. Tehát szétszedni nem akarom. Értsed jól? Leszedjük a tetőt, és belelesünk, hogy néz ki ez belülről. Itt a csoda. Hát érdekes a belvilága, én úgy látom. Végleges még én sem láttam belülről, úgyhogy ez nekem is újdonság. Lássuk, mit találunk benne. Itt a pozitív csatlakozónk, itt a kis megszakítónk,
ott a negatív csatlakozónk, amott látható a BMS, ott egy kis kommunikációs rendszernek az egysége, itt elől pedig ugye a különböző kiszolgálók, azaz RS485, ABC, CAN, kijelző, és még itt mögötte is van valami, itt a lemez mögött alapvetően. Itt vannak maguk a cellák. Megkísérlem felvenni ezt a szigetelő anyagot alapvetően, hogy jobban belelássunk egy kicsit. Így néznek ki a buszbárok egyébként. Így most már láthatók egyébként a hőszenzorok. Ott vannak a hőszenzorok, amik a celláknak a hőmérsékletét vizsgálják. Egyébként egy hőszenzor itt is el van rejtve eme csatlakozó alatt, hogyha esetleg ez nagyon melegedne, akkor azt is érezze a rendszer. És ugye törekedés volt nagyon-nagyon rá, hogy minél rövidebb vezetékkel és minél jobb kontakttal kötődjön össze az akucella és a kimenet. Tehát egy ilyen kis rövidebb vezeték van. Itt megint egy ilyen rövidebb vezeték. Ott pedig megint a lehetőleg rövidebb vezeték alapvetően. Itt pedig nem is vezeték van lent a túloldalon, hanem egy nagy részsin van meghajlítva. Természetesen az is szigetelve van, tehát komoly kontaktfelületek vannak lényegében. Amint az látható, dupla csavaros minden egyes cellának a teteje. Itt látható a legjobban egyébként a B pozitívnál, meg nyilván a B negatívnál is, hogyha azt is levettem volna. Hát nem, valami könnyen jön le. Azért ez úgy van megcsinálva, hogy ez ne hújjon szét. Na mindegy, nem akarom széttépni feleslegesen. Ugyanolyan pontosan a buszbár ezen az oldalt, meg azon az oldalt is. Úgyhogy így nézünk ki. Ugye láthatók itt a dolgok, hogy ebből nem csak egy ilyen pici kis csavar áll ki minden egyes cellából, hanem itt egy ilyen nagyobb felületű saru áll rendelkezésre, amiben dupla csavart lehet bele csavarni, és rendes, normális, vastag felületű buszbárokat lehet ugye felhelyezni. El lehet még mondani itt a belvilágáról azt, hogy mindenütt dupla szigetelés van, tehát sehol sem az van, hogy csak úgy fogtuk magunkat, és akkor jó van az úgy a kis piros szálakat, ahogy én szoktam, hanem rendesen, normálisan dupla szigetelve van minden. Az összes vezeték dupla szigetelve van. Szépen kirögzítve, a cellák nem tudnak elmozdulni semmilyen irányba. Egyrészt ugye meg vannak úgymond kompresszálva, tehát össze vannak szorítva, másrészt pedig így se tudnak kiesni, semmilyen mód nincs arra, hogy itt bármi elmozduljon bárhova. Akkor se, ha főshöz vágnánk. Nem tud elmozdulni egyszerűen. Tehát ugye így nézünk ki. És teljesen rozsdamentes acél az egész, alapvetően. Ugye, ezt is mondta valaki, hogy csomagold már ki, ne legyél már olyan, ne kelljen már mindig rád szólni. De mint látod, ez szépen lejön róla. Tehát ez egy teljesen rozsdamentes felület. De most ez tiszta új lenyomat lesz, ahányszor hozzányújtsz. Nem szabad kicsomagolja. Na mindegy is. Tehát így nézünk ki. Ilyen az olyan belülről. Hát ez egy nagyon kulturált összerakás, én szerintem. Tehát közel se nem a házi barkács kategóriát hozza. Itt precízen van mindennek meg a helye. Ugye az eleje is rozsdamentes acél, a hátulja is rozsdamentes acél, és minden úgy bepasszol a helyére, ahogyan az kell. Tehát na, nem egyszerű egy ilyet kivitelezni egyébként. Nem volt egyszerű egyébként azt a céget sem megtalálni, aki ezt ilyen minőségben el tudja készíteni, hogy amikor ugye ez így össze van rakva, és megemelem mondjuk az egyik oldalát, nem nyeklik, tehát az egészet meg kell emeljem. Tehát itt, hogyha ezt a sarkát megemelem, nem az van, hogy az egész elkezd így nyaklani, dülöngélni, hanem ez olyan egyben van, mint hogyha egy nagy tégla lenne az egész. Tehát ez össze van rendesen rakva. Na, összepattintom, és kössük rá erre a szép kis inverterre. Nézzük meg, hogy mit mivel. Amire legjobban kíváncsi vagyok, az az, hogy kommunikál-e az inverterrel, vagy sem. Ugyanis használati utasításban én már nézelődtem, attól függetlenül. Elvileg hasonlít az MPP Solarhoz a menüje, és gondolom a lábköztársa is valami hasonló kéne, hogy legyen. Azért minősége milyen lehet, az egy jó kérdés, de nagyon súlyos az inverter is egyébként. Sok anyag van benne.
Csatlakoztassuk hozzá az inverterhez. Kék a negatív, érted? Fekete meg a pozitív. Így mit nem élünk meg, komolyan mondom, hihetetlen. Teljesült a vágya egyes embereknek. Na de, kapcsoljuk fel ezt a kis valamit. Hát ehhez erő kell. Nem egy ilyen kis hoki. Szépen fogjuk magunkat, ide bekötjük a soros izzót. És szépen előtöltjük a kondit. Amikor a kondi feltöltődött, az izzó ki fog aludni. Ez egy normál 230 voltos izzó. Tehát már egyáltalán nem világít innentől kezdve. Hoppáré! Még nem fog teljesen feltöltve? Na, de nyilván nem mindegy egyébként az, hogy mekkora szikrát lök az adott dolog, ugyanis már elő volt töltve. De merev ez a vezetékre. 50-es konkrétan. Ráteszünk szépen a kis borítóját. És így ennyi. Most ez így provizórikusan megfelelő az első teszthez. Ugye most indítjuk el legelőször az invertert. Lássuk akkor az első indítást. Egyébként itt a felületen meg van nyitva az akunknak a monitorozása. Ja, egyébként most jutott így eszembe. Valaki mondta, hogy nem jó dolog az, hogy hozzá lehet férni az adatokhoz. Természetesen mindenki csak a saját adatához fog tudni hozzáférni, tehát nem lesz publikus minden akunak az adata, semmi szín alatt sem. Csak ennek az egynek publikus az adata. Az is csak azért, mert nálam nem titok. Egyáltalán nem titok, hogy mit fogok vele művelni. Na de indítsuk el az inverterünket. És lássunk csodát. Amint azt mondottam, ez a kijelző hihetetlen, hogy mennyire hasonlít az MPP Solarnak a kijelzőjére. Természetesen nincs levédve a kijelző, úgyhogy nyilvánvalóan más is használhatja. Ami viszont durva benne, az az, hogy ilyen hatalmas nagy, tehát hogy ki van nagyítva. Messziről is nagyon könnyedén olvasható alapvetően, hogy pontosan mit mutat. Viszont a fényerő miatt a kamera messziről nem tud ráfókuszálni, úgymond, tehát elvakul idézőjelbe. Na de lássuk akkor, hogy... Aha, ja, ezt valaki mondta egyébként, hogy ne pityegtessen már, mert ő megőrült tőle. Gyorsan lenémítom, és akkor utána folytatom a felvételt. Lássuk akkor ezt a gyönyörű szép kis kijelzőt, hogy mit tud ez mutatni nekünk. Bemenet 0 volt, 230 a kimenő. Így van, ez annyi. 0 Hz bemenő, PV1 0 volt, PV ampere 0 volt, PV watt 0 watt, PV2 volt 0, ampere 0, watt 0, batéria 0, akufeszültség 53,4 volt, kimeneti 230, 50 Hz, terhelés 0%, voltampere 0%, watt 0%, batériából semmit nem fogyasztunk, 2,56 kWh, tehát a rendszert már előttem valaki beüzemelte, ugyanis kipróbálták. Ez innen is kiderül egyébként, mert ugye a gép az már összeszámolta ezeket a dolgokat. Hát nincs jelentősége. Attila valószínűleg megpróbálta, hogy működik, vagy nem működik. Nyilván úgy hozta el, hogy minden rendben van vele. Na, akkor lássuk itt a dolgokat, hogy nekünk jelen pillanatban egy vasfoszfát akunk van, és van nekem egy olyan kábelem, amit én az MPP Solarhoz gyártottam magamnak, és megnézzük, hogy kommunikációra tudom-e bírni az akut vagy sem. Ez az első kérdésköröm, ez az akuval kapcsolatos. Most az akura akarok inkább rámenni, nem pedig len az inverterre, az inverterről egy külön teszt lesz. Viszont a kettő most egy kicsit egybeolvad. Tehát van egy szerelt kábelem, amit az MPP Solarhoz csináltattam magamnak gyakorlatilag, és mivel ez egy ilyen valami MPP Solar clone, szerintem nagy valószínűséggel ennek is az kéne legyen a lábkiosztása, de most kiderítjük alapvetően. Ugye itt a RS485 portba csatlakoztattam, tehát a legelsőbe. Itt pedig len csak egyetlen egy portunk van, tehát nem lehet elrontani. Elég nagy az inverter, szóval elég rossz hozzáférni, de ott egyetlen egy port van, hozzá csatlakoztatom gyorsan.
Megtörtént a csatlakoztatás, ott van a kis csatlakozónk, és nézzük meg, hogy sikerül-e kommunikációra bírni, vagy sem. Ugye konkrétan per pillanat AGM akku beállításban van, ott van, hogy AGM. Azt is meg tudjuk nézni, hogy milyen feszültségen van. Tehát maximum töltés 56,4 volt, csepptöltés 54 volt, cutoff 44 volt. Jó. És most átállítom akkor a mi akunkra, hogy lássuk, hogy kommunikál-e vagy sem. Nem próbáltam még én se. Fogalmam sincs. Csak reménykedem benne, hogy valami klón, és fog kommunikálni. Tehát pillontekre tettem. Hogyha a kommunikáció megtörténik, el kellene kezdeni az akuikonnak villogni. Folyamatosan. És nem szabad neki abba hagyni. Hát most mit mondjak? Mit mondjak? Amikor ezt a könyvet kinyitottam, és így ránéztem erre a menüre, hogy néz ki ez a menü. Így egyből arra gondoltam, hogy hoppá! Ez valaki kopizott valakiről. Hát bizony, hogy kopiztak, de mindent kopiztak, ahogy látom. Tehát 5-ös, 4-es lábkiosztás van az inverterbe. Na jó, oké. Ami még kérdéskör alapvetően az az, hogy láthattuk a feszültségbeállításokat. Áthúzta a BMS-től a nekünk szükséges beállításokat, vagy nem? Ugye 25-ös vagy 26-os menüpont. 26-os, 55.4 behúzta. Csepptöltés 55.4. Azt is behúzta. Cutoff 47,1 volt, ezt is behúzta. Tökéletes. Tehát tudja az inverter, hogy van alatta egy akupak, és nem csak úgy tesz, mintha tényleg ott lenne, hanem valóban beszélgetnek. De ugye ezt még azzal is meg tudjuk nézni, hogyha itt végigmegyünk a menübe. Egy ilyen kis BMS feliratnak is be kéne jönni. Jó, sokat raktak egyébként bele. Ott van. Tehát BMS kommunikáció van. G01 batt. Jó. Oké. Egyébként, ami nagyon-nagyon megdöbbentő, ugye, ahogy ránéztem rögtön, az az, hogy ugye kinézek ide balra és látom az akunknak az állapotát. 2 amperrel merül üres járatba, úgy, hogy semmi fogyasztó nincsen rátéve. De semmi az égvilágon. Hát azért az egy kicsit így erősnek érzem, maradjunk annyiba, bár egy 8 kW-os inverterről beszélünk. Ha a sárgát nézzük meg, most őről le van kapcsolva a napelem, hogy véletlen össze ne kapcsoljam, hogyha majd itt felkapcsolom itt ugye a napelemeket, ő neki 1,1 amper. Remélem, hogy látszik, most látszik, 1,1 amper üres járatba. Ő rajta per pillanat. Hát valami 20 wattos fogyasztás van, 10 és 20 watt között. Valami készenlétbe. Egy tévé egyébként nagy valószínűséggel. Hát az 1,1 amper és a 2 amper között azért elég sok van. Az egyik majdnem 2-szer annyi. Tehát ő majdnem beéri 60 wattal, ő pedig len 100 wattal pocsékol folyamatosan, ha kell, ha nem. Elég keményen szipákolja egyébként. Na de hozok fogyasztókat. Az akut akarjuk látni, hogy működik. Fölsorakoztattam a kínzó eszközöket. Jó, hát egy részük ott vannak, azokat föl se kell sorakoztatni, de ezeket is idehoztam. És akkor megkezdem szépen fokozatosan rákapcsolni a terhelést. Konkrétan, hogy egyrészt, hogy reagál az akku, mikor lesz neki már sok, bírja egyáltalán, nem bír, lehet összeesik rögtön, lehet felkapcsolok egy oldalt és összeesik. Hát megírták egyesek, hogy ezek a dolgok, ezek ilyen 1-2 hetes dolgok, csak úgyhogy alapvetően lehet, hogy igazuk van, hát nem lehet ezt tudni, érted? Hát meg kell nézni. Na tehát működik az inverterünk, gyönyörűségesen, 53,4 voltos kapos feszültségen vagyunk. És akkor én felkapcsolom az első fogyasztómat. Ja, igaz. Oké, most már menni is fog. 1,8 kW-nál járunk. Nagyon baba.
Ó, mindösszesen 38 amper. Hát mi az? Hát ez semmi. Adjunk az érzésnek. 4,24. Hajtóművek indulnak. Megy, mint a veszedelem. Majdnem 90 amper. Meg is haladtuk. Na akkor még adjunk neki. 1, 2, 3. Jó, egyre jobban kezd beügni. 5,89 kW. 87. Ahogy látom, 124 amper körül. Tényleg egyúttal azt meg lehet nézni, ha már így működünk, hogy mit mutat az inverter. 118 amperre besüli csak. És 51,8 volton van a kapocs feszültség. 52 volton van itt a kapocs feszültség. Hát azért hiába 50-es madzagon viszem be a villanyt, attól függetlenül van feszültségesésünk továbbra is, persze ez belefér bőséggel alapvetően. De menjünk tovább, azt mondom. Tehát kimenet 5,87 kW, 124 amper. Hát ezt még kényelmesen viszi. Adok neki még egyet, és mondjuk még egyet. Elkezdett visítni. Igen, most szól nekünk ilyenkor, hogy figyeljél már, ez egy kicsit sok. De 150 ampernél járunk. Tehát ilyenkor kellene visszavenni. Nyilván egy kicsit enged egyébként túlterhelni, mert azt mondja, hogy míg beindulnak a dolgok, addig oké. Akkor leveszek egy hősösit. Alá fogunk menni a 150 ampernek. Igen, alá is mentünk. És elvileg ő abba kéne hagyja a sírást. Most már ugye már nincs túl terhelve. De még nem hagyta abba. Hadd lássam akkor, hogy leveszek még egyet. Igen, abba hagyta. 127 amper körül járunk. Jó, és akkor most visszakapcsolok egyet. Arra vagyok kíváncsi, mi az a határ, ahol még nem sipol. Tehát, hogy stabilan tartja, és egyáltalán nem sipol, nem szenved, csak tartja és működik. És én úgy látom, hogy ez a 140 amper környéke, mint amit a cetli megígér nekünk. Tehát az adatlap az azért adatlap, hogy arról vegyünk dolgokat. Mondanánk ezt mindig, minden körülmények között, minden további nélkül. 6,4 kW-ot mutat nekünk a gép. Hogy ennyi a kimenetünk. Nyilván ebbe a gépnek az önfogyasztása nincsen benne egyébként. Az nagyon-nagyon fontos, hogy a gépnek is van önfogyasztása. Az inverternek ugye, arra gondolok. Na, hát ez kihajtja ezt a kis 6 kW feletti értéket minden gond nélkül. Egyáltalán nem panaszkodik, hogy itten bármi probléma lenne. Szépen tartja úgy, ahogy az kell. Kicsit lejjebb görgetek már akkor, hogy nézzünk itt értékeket. Igen, ez volt ugye az előbb, itt a 150 ampernél visítozott egyébként. És ugye kicsit visszább vettem, hogy hagyja abba a visítozást, és utána vissza felvettem 138 amperre. Tehát 140 amper alatt én úgy látom, hogy minden további nélkül egyáltalán nem panaszkodik, hogy bármi baj lenne. Teljesen tök normálisan működik. Ugye amikor visít, akkor ez a kis piros alarm LED is villog vele együtt. És ugye, hogyha nagyon sokáig áll fenn a túlterhelés, akkor lekapcsol az akku. Megvédi magát, magyarán mondva. Itt viszont ezt a 138 ampert, ezt már nem 10 másodperce van rajta. Ez sokkal több ideje van rajta egyébként, és minden további nélkül. Semmi, meg se kottyan az akunak. Pedig nem ezt ígérte.
Na de kérem szépen, amikor ezt az adattáblát nézegettük, 100 amper continuous, 140 amper 10 szekundumig. Csak 10 szekundumig kéne, hogy bírja a 140 ampert. Erre fel 138-al 140, tehát megközelítettük, és semmi. Minden további nélkül megyen. Egy 5 kW körül inverterhez egy ilyen akupak szerintem tökéletesen működőképes. Elég érdekesen villog ez a nem tudom mi, meg egyszer más színre vált, meg nem tudom mit csinál. Ugye ennek van egy csomó funkciója, be lehet állítani mindenféle fajta dolgokat rajta. Talán túl sok is, meg ki is lehet kapcsolni egyébként, hogyha valakit zavar ez a villogás. De ezt majd az inverter tesztbe, tehát ez most nem az inverter tesztje, nagyon-nagyon fontos, ez most az akunak a tesztje. Na hát ez szépen viszi, kérem szépen, minden további nélkül. Szerintem az a 10 másodperc már lejárt nagyon régen. És egyáltalán nem semmi probléma. Na, kicsit térjünk ki itt a cella eltérésre. 46 millivoltot mutat. Lekapcsolgatok itten róla dolgokat, mondjuk mindent. És várjunk egy frissítést, hogy mi történik. 2 millivolt. Tehát 1 millivolt, bocsánat, rosszul mondtam. Nézzük meg azt is egyébként, hogy mi történt, és akkor meg tudjuk azt is nézni, hogy mondjuk last 15 minute, tehát utolsó 15 perc. Tehát mindaddig, ameddig csak az inverter volt rajta, addig 1 millivolt volt, és ugye ahogy a terhelés rákerült, az ilyen fűrész fogason mindig így rángatja gyakorlatilag. Ilyenkor a BMS nem tudja normálisan mérni az értékeket, de ahogy elmúlt róla a terhelés, már mérhetővé vált megint minden. Itt van maga a kapacitás görbénk, és itt van az áramgörbénk egyébként, hogy... Jaj, nem, bocsánat, rosszul mondtam, ez a feszültség görbénk, vagy most jön az áramgörbénk. Tehát itt van az áramgörbénk, hogy itt indultunk el 2 amperrel, és gyönyörűségesen 36 amper, 90 amper, 124 amper, 150 amper, itt visítozott, hogy ez már sok ő szerinte, itt visszavettem egy kicsit az arcomból, 138 amperre, aztán pedig itt szépen folytattuk végig 138 amperrel, tehát végestelen végig mentünk itt végig fele, konkrétan ott van 18 óra 11 perctől, egészen 18 óra 15, több mint 4 percen keresztül húzottuk, és egyáltalán semmi hibát nem adott rá. Tehát csak akkor visítozik, ha 140 amper fölé megyünk. Itt meg ugye a cella eltérések vannak, és az látható, hogy mielőtt elkezdtem terhelni, szépen egybe voltak, mikor az inverter rángatja, akkor ugye mérhetetlen az eredmény, itt pedig megint egybe van. És gyönyörűségesen egybe van mindenki gyakorlatilag. Fontos még, hogy ez a monitorozás, ez egy picit jobb monitorozás, mint a többi invertereknél, mert ezt a részt akarom kielemezni, hogy itt pontosan mi történt, akkor csak azt mondom, hogy így az egéren ráklikkelek, és kijelölöm ezt a kis területet, hogy én ezt a részt akarom látni nagyba. És itt szépen látjuk 5 másodpercenként, hogy 150 amper, 135, 126, 132, stb. Visszamentünk 123-ig, utána meg vissza 138-ra, és végig 138-on voltunk. És természetesen minden vele együtt itt látszik gyakorlatilag, hogy mi történt, hogy történt, stb. Ha pedig lenne az automatikus frissítést, akkor csak rámegyünk, hogy 5 perces, és akkor itt mindig az aktuális dolgokat látjuk alapvetően, hogy 1 millivolt, stb. És az utolsó 5 perc. De akár tudjuk látni az utolsó X időt is. Elég sokat, tehát vissza bármennyit, amennyit már naplóztunk, ugye. Tehát az akuval én teljes mértékig elégedett vagyok, eddig a pillanatig. Ugyanis a leadott áramban tökéletesen úgy viselkedik, ahogy az ki van tanálva, sőt, jobban viselkedik, mert a folyamatos 138 ampert is adta, minden további nélkül, csak ha fölé megyünk, akkor visított. De azt mondom, hogy erre a videóra ennyit. Következő videóban majd úgyis kipróbáljuk az invertert is, hogy pontosan
arról mit kell tudni. Egyúttal az akut is fogjuk próbálni, és ugye ott majd szó kerül majd a töltő áramról is, ugyanis a 100 amper fölötti töltő áramot is szeretném megnézni ugyanígy, hogy mit visítozik, mit csinál, hogy reagál. És amennyiben tetszett ez a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Teljesen ingyen van, szinte már fizet. És ha még nem tetted, iratkozzál fel a többiekhez is. A következő videóig is, na csá!